Sajnos nagyon jól emlékszek a háborúra. Mert ami egy gyereknek megmarad a emlékezetébe, azt nem lehet elmosni. Egyedül maradtam édesanyámmal, sárga csillagot hordtuk, arra emlékszem. Mentünk az utcán, és rengeteg csoporttal találkoztunk, vitték a csoportokat, és mentünk, amíg találtunk egy ilyen házat, ahol végre beengedtek minket, Szent István Parkba. Emlékszem, hogy láttuk a kertet, és azt láttuk, hogy ottan ásták a lukakat, és belelépték a fiatalokat, akik ásták. Ezt láttuk az abban. Október 10-e hajnalán arra riadtunk fel, hogy valaki ordít és dörömböl az ajtónkon. Mindenki kifelé kiabálta. Megrémülten, mivel tudtam, hogy ez nem egy általános légiriadó, hiszen a szirénák nem szóltak. Felfegyverzett katonák irányították az embereket, hogy álljanak sorba az udvaron. Anyám a jobbomon a kezemet fogta, amikor valaki felkiáltott. Minden felnőtt 2 lépést előre. Éreztem, ahogy anyám keze csúszik ki a enyémből. Ekkor újra felkiáltott valaki. Balra át, indulj! Ezt követően a nők sora elindult a kapunk irányába. Mindez olyan gyorsan történt, hogy fel se tudtam fogni, mi folyik körülöttem. Csak sírtam tovább, és próbáltam anyám képét a szívembe vésni. Ahogy könnyes, homályos szememmel néztem a kapunk felé hosszasan, még azután is, hogy az utolsó felnőtt is eltűnt. Ez december vagy január körül lehetett. Na most egy lány, akit nem találtak el, de úgy látszik elég ügyes volt, a puskölövésnél beugrott magát a dolgodunába, és ott várt a falnál, a medernek a falánál, amíg elvonul ez a társaság. És akkor, mikor már csönd volt, kimászott, akkor följött oda, a mi házunkban látott világos, és ott kérte a férfiakat, akik ott fönt voltak, nem akar nekünk bajt hozni, bármilyen ruha csak száraz legyen, rögtön el fog onnan menni, hogy ne csináljon nekünk bajt. Hát akkor férfi cipőt, ruhát adtak rá, mert méreteket nem vettek olyankor. Hát többet nem hallottunk róla, hogy szegény meddig jutott, hol kötött ki utolértéke, vagy megmaradt-e. Ez már a múltnak a titka. Január 18-án szabadult a gettó, és ezt hangosan, üvöltözve tudtuk meg, jöttek fel a szomszédok, és az utca mozgott, fölülről jöttek a piros ernyős oroszok, ezekből a piros ernyőkből, mert egy tucatjával szálltak le, és az utca tele volt, azt mi hazavittük, és ruhákat vartunk belőle. Olyan volt, mint egy igazi felszabadulás nekünk, azt soha nem felejtjük el. Veselényi utcán járok a templom előtt, és elmegyek az Ezüstfa előtt, ez nekem mindig eszembe jut, hogy idáig tartott az életünk, és azon kívül mi nem mehettünk ki. Szóval nem lehet elfelejteni, nem lehet.